Üdvözlöm Önöket, aktuális című magazinunkat látják. Napra pontosan egy évvel ezelőtt gyulladt ki és égett le teljesen Békés Csaba emblematikus épülete, az István Malom. Az esethez közel 70 tűzoltó érkezett, akik a lángok elfolytásán dolgoztak. Az épület a mai napon stabilan áll, ám arról, hogy milyen funkciót tölt be Békés Csabán a jövőben, még nem született döntés. Rohanó rendőrök és szirénázó tűzoltó autók látványa fogadta a belvárosba érkezőket 2019. május 21-én kora este. Az esetet több száz ember figyelte a környező utcákban. Az épület Gyulai út felüli oldala hatalmas lángokkal és gomolygó szürkés füsttel égett. A tűz óriási erővel, több méteres lángokkal pusztított. A belső fogerendák összeroskadtak, több helyen is látni lehetett, ahogy a födén beszakad, a tetőszerkezet teljesen leég és kiég az épület. A szél erősen fújt, és amikor már úgy tűnt, hogy a szakemberek elfojtották a lángokat, és csak az utómunkálatok lesznek hátra, akkor a Malom szomszédos kiszolgáló épülete is lángra kapott. Itt már olyan tűzoltók segítségére is szükség volt, akik nem voltak szolgálatban. A megyei katasztrófavédelmi igazgatóság tájékoztatása szerint a tűzesetben személyi sérülés nem történt. Egyes vélekedések szerint a kórház is veszélyben volt, ott a katasztrófavédelem elzárkóztatást rendelt el. Bár a tűz egy időben közeledett a kórház területéhez, nem veszélyeztette a betegellátást, betegeket nem kellett, illetve osztályokat nem kellett kiürítsünk, és hozzátartozik még, hogy az én megítélésem szerint a katasztrófa védelem a helyzet magaslatán volt mindvégig. A katasztrófa védelmi mobillabor is méréseket végzett a helyszínen, de az eredmények nem mutattak ki egészségre ártalmas gázkoncentrációt. 15 gépjármű vett részt a munkálatokban, 5-ös kiemelt riasztási fokozatban, több mint 60 tűzoltó dolgozott a tűz eloltásában. Jelenleg azt el lehet mondani, hogy az összes tűz körül van határolva, utómunkálatok folynak, kisebb foltokban még megtalálható lánggal ég, és jelenleg ezeket szüntetik meg kollégáink. A magántulajdonban lévő műemléképület a város történelmének része. Családok ezrei kötődnek az emblematikus malomépülethez. Sokan azt mondták a helyszínen, hogy el sem hiszik, hogy eltűnt Békés Csabáról ez az épület. Olyan hatalmas nagy gerendák, meg minden, a padozattól kezdve minden tiszta fát. Pillanatok alatt nem is hiszem, hogy a tűzoltók bármit is tudtak volna ezzel kezdeni, mert ebbe ez 160 vagy 170 éves az épület. A tűzoltók nem sokkal este 10 óra után eloltották a lángokat és feloldották a közeli kórházban biztonsági okokból elrendelt elzárkóztatást. A tűz utáni napon az épület előtti teret egy időre elkerítették és lezárták a jármű és gyalogos forgalom elől. Több járókelő is szomorúan állt meg pár pillanatra és tekintett a leégett malomra. Ez az, talán az egyetlen épület, ami pártól, vallástól, rendszerektől függetlenül minden csabai szívében ott van. Itt volt a legjobb gabona, a legjobb liszt, innen vettük, tehát mindenki szerette. A város polgármestere az esetet követő napon számolt be a történtek részleteiről. Szarvas Péter akkor arról tájékoztatott, hogy egy tűzvizsgálati eljárás és egy a megmaradó épület állékonyságát meghatározó hatósági vizsgálatot végeznek el a szakemberek. Lesz egy tűzvizsgálati, illetve egy statikai mérnöki vizsgálat, azok jegyzőkönyvvel zárulnak. Akkor fognak majd azok az információk rendelkezésre állni, ami alapján a közgyűlés, egyelőre nem tudom megmondani mikor, majd döntést fog tudni hozni a helyi védettség alatt álló felépítmény, tehát a Malom épület, amiben a tűz volt, az helyi védettség alatt álló épület. Természetesen folyamatosan figyeljük a szakemberek munkáját, információkat szerzünk, és reméljük, hogy ezek a vizsgálatok mihamarabb befejeződnek.
A tűzeset során a kórház utcai magtár épülete is károsodott, így az ottani járdát és parkolókat is lezárták a forgalom elől. A kórház utcában azonban közlekedhettek az autósok, a gyalogosok pedig a Széchenyi-liget melletti járdát használhatták. A gőzmalom teret szinte teljesen el kell zárnunk, úgyhogy csak az élővíz csatornához közeli járdaszakasz, a csatornával párhuzamos járdaszakasz lesz gyalogosok által járható. A gőzmalom tér járműforgalomra és a malom melletti járdaszakasz, a malom ingatlan fala melletti járdaszakasz el lesz zárva a forgalom elől. A térség országgyűlési képviselője is beszámolt az épület további sorsát illető fejleményekről. Herceg Tamás hangsúlyozta, Takács Árpád kormány megbízott egy építészekből, statikusokból, mérnökökből álló csoportot hívott össze annak érdekében, hogy felmérjék az épület állapotát. A politikus hozzátette, a kormányzat is az ügyben leállt. Beszéltem Gulyás Gergely miniszter úrral, aki nem vetette el azt a gondolatot, hogy a kormányzat támogassa az épület valamilyen módon történő helyreállítását. Ezügyben Banai Péter államtitkár, pénzügyminisztérium államtitkárával is ma reggel már folytattunk tárgyalásokat. A malom területe műemléki védettségű, de az István malom maga helyi védelem alatt áll. Így a városi közgyűlés is tárgyalta az épület további sorsát. A malom épületének tulajdonosa az esetet követő sajtótájékoztatón kiemelte, mindent megtesz azért, hogy újjáépítse az épületet, és egyszer majd valamilyen kulturális tartalommal töltse meg. Statikusokkal, építészekkel ülök együtt, és már nem arról beszélünk, hogy mi történt, hanem arról beszélünk, hogy egyrészt hogyan tudjuk megmenteni az épületet, másrészt pedig hogyan építjük újra ezt, mert én továbbra is azt mondom, hogy nekem ezzel az épülettel kapcsolatban, amikor megvásároltam, akkor álmaim voltak. Félig meddig egy üzleti lehetőség volt, de sokkal inkább már akkor is szerelem, ma meg egy totális szerelem. Úgyhogy én, ha rajtam múlik, akkor ez az épület valamikor egyszer újra gyönyörű lesz, és valami csodálatos kulturális funkciót fog kapni. Rengeteg tervünk volt, nagyon közel álltunk már bizonyos dolgoknak a megvalósításához, szinte napok, hetekre arra, hogy pozitív választ kapjunk. Szarvas Péter polgármester elmondta, a város vezetése az István Malom tulajdonosaival együtt azon dolgozik, hogy alkossanak egy koncepciót az újjáépítésre és a hasznosításra vonatkozóan. A városvezető bízik abban, hogy a tervek 2020 végére elkészülnek. Ez a koncepció 2020-ban vélhetően el tud készülni. Ebben majd szerepeltetjük építészek véleményét, kreatív személyek véleményét, akik már egy-egy innovatív megoldáson túljutottak, és hozzánk képest ügyesebbek, okosabbak a tekintetben, hogy mit is lehet ezzel az épülettel kezdeni, az egész ingatlannal kezdeni a jövőben. Úgyhogy fontos számunkra, hogy az István Malom épülete átessen egy rekonstrukción, fenntartható feladatot lásson el, fenntarthatóan tudjon működni, de azt hangsúlyoznám, hogy a magántulajdonosoké a döntő szó mindig, hiszen nem a város tulajdona, hanem magánszemélyek tulajdona az ingatlan, de velük együtt szeretnénk a jó megoldást kitalálni. Herceg Tamás országgyűlési képviselő elmondta, a kormány is figyelemmel követi az István Malom sorsát és erkölcsi, de akár anyagi támogatással is segítenék az épület újjáépítését. Az önkormányzat a kormányzattól 50 millió forintnyi támogatást vagy összeget kapott azért, hogy egy a város számára megfelelő tervezés történjék meg azzal kapcsolatban, hogy mi legyen ennek az ingatlannak, ennek az épületnek a sorsa. Ugye két szempontot kéne valahogyan összerakni. Az egyik szempont az az, hogy valamiféle gabonaipari, húsipari, mezőgazdasági múzeum jellegű funkció legyen itt, de azt tudjuk, hogy önmagában egy múzeális
feladatot ellátó szervezet, egy múzeum önmagában hatalmas nagy látogatottságot nem hoz magával, és ugye a fenntartása nem olcsó mulatság. Ezért van egy másik szempont, egy olyan funkciót, olyan feladatot kéne ennek az épületnek adni, ami egy élmény központú szolgáltatást nyújthat akár a békéscsabai családoknak, akár ugye a turizmus kedvéért ide látogató vendégeknek. Nos, tehát ezt a két feladatot, két funkciót kéne ebbe az épületbe beleilleszteni. Nagyívű elképzelések, szándékok, tervek vannak már arra nézvést, hogy mi legyen itt. Békéscsabán az új gazdák dicséretre méltó készséggel tesznek eleget terménybeszolgáltatási kötelezettségüknek. A mai István Malomként ismert épület 1853-ban gőzmalomként épült meg. 1915-ben a Rosenthal malom az ország legnagyobb és legmodernebb malmai közt volt. Az akkor egy éve dúló háború idején a hadsereg ellátásában is jelentős szerepet játszott. Békéscsaba emblematikus épülete 1915. március 6-án égett le először teljes egészében, de az esetet követően a szakemberek újjáépítették az István malmot. A ma ismert malom képét 1925-ben nyerte el. Elsősorban ugye az 1930-as években akadozott a termelés, majd a II. Világháború alatt a szövetséges országokat látták el. Végül ugye a háború után 1948-ban államosították, és ekkor vette fel az István malom nevet. A termelés végül 2005-ben szűnt meg az István malomban, azóta üresen állt az épület, de békéscsabai diákok tankirándulás céljából több alkalommal is meglátogatták a történelmi látványosságot. Ez volt az aktuális, holnap ugyanebben az időpontban jelentkezünk magazinunkkal. Maradjanak továbbra is velünk, viszontlátásra!